Na. Hát itt se sokkal jobb a helyzet, mint Mártáéknál. Na. Itt van a helyi Aladdin. Nathan Drake beoltott Aladdin. De szét vannak szorodva a fegyverek. Your new companion appears much more formidable than your uncle. Should I be worried? You haven't been introduced. Jill, Clive has told me much about you. All lies, I'm sure. Your Stolas said that Dalamil has a bandit problem. Indeed. Although you're a little late. They left with our food and guild days ago. No idea where they went. The desert's a big place. Your guess is as good as mine. But the fact is, I have more immediate concerns. What did you say to me? What did you say? As if by magic. Let's just say we've yet to reach a consensus about how to solve Dalamil's little problem. And at this rate, it won't be the actions of the bandits which prove to be our undoing. It will be our own. Now, I've tried reasoning with the dissenting parties, but even the desert hare has limits. Perhaps we could talk to them. What makes you think they'll listen to us? What makes you think they won't? She makes a fair point, Sid. And you won't have wasted much of your precious time if you fail. They're just across the courtyard. Le a nyúl öregébe. Suppose we just follow the shouting. Csak nem egy ilyen kis izé. Torgál, gyere ide, gyere ide. Ki a jó kutya? Itt a hasi? A hasi? Nasi. Azt tudtátok, hogy a grönlandi cápa akár 500 évig is elélhet, és kb. 150 éves korában lesz ivaréret. Nem rokon a véletlenül a Yoda-féle fajnak? Ott is valami ilyesmi van, nem? 50 évig még csesemők szinte. Na itt valami cinema lesz. You wouldn't talk like that if it had been your men whose throats were slit. Blood for blood, it's the only way. We hire mercenaries and have them mount the bandits' heads on our walls as a lesson to the rest. And what happens when those mercenaries are slaughtered like your men? Are you going to hire more? We're better off using that coin to buy food and supplies. If we hire mercenaries, the only thing we're buying is the bandit's ire. And you cannot fill empty bellies with that. Do you hear me? But what happens when they come back? Maybe it'll be your throat that's slit. That's enough. Both of you. Any more of this and I'll throw you out myself. Come back when you're ready to talk like adults. Tehát arról ment a diskurzus, hogy az utolsó pénzt mire költsék el. Béreljenek fel zsoldosokat, akik legyőzik a banditákat, vagy élelemre, de akkor viszont lehet, hogy a banditák visszajönnek és mindent újra elvisznek. Viktorral már találkoztunk régebben. Sid and Lady Jill. What brings you here? I was about to ask you the same thing. Costness is in chaos, and the markets have all but ceased to operate. The Briar's Kiss here in Dalamil is the only place I can reliably obtain supplies. I was here to do just that when Master Lubor told me of his troubles. He thought I might be able to talk some sense into these fools. But if you're here, I suppose his patience must be waning. Who are those people? Those were the thorns in Lubor's side. And the reason this place might be headed the same way as Costness. It's these accursed skies. The darkness is enough to drive a man to madness. Or an entire city, for that matter. We're still working on the skies. But in the meantime, perhaps we can find a solution to Dalamil's problems. I hope so. Megyünk és megkeressük a banditákat. Na most újra a Luborral kell beszélni.
arányos. Mármint mi az arányos? Vajon az ilyen nagyon hosszú életű élőlények is úgy telik az idő, mint nekünk, vagy 500 év olyan, mint egy ember számára mondjuk 100 év? Hát ezek az élőlények nem úgy fogják fel szerintem az időt, mint mi emberek. Szia Szivar! Szia, szép éjszakát! Jaj, elfelejtettem visszajönni. Óruk. Hát mert hogyha úgy fogná fel az idő folyását egy ilyen élőlény, mint mondjuk mi emberek, akkor meghűlne. Hát most mit csinálsz a óceánba vagy a tengerbe, egyfolytában csak úsz és evez, és hát már egy hónap után már megőrülnél, nem hogy 500 év alatt. Hajtja őket az áramlatok. Meg az ösztön. Esznek, szaporodnak, blablabla. Bla bla. Sőt, vannak törzsek, akiknél ismeretlen a fogalom az idő. De önmagában az idő múlását ezt érzékelik, csak nem mérik. Meg ugye megkérdezik hány éves, vagy nem tudnak rá válaszolni, mert ugye egyrészt nem mérik az időt, kettőt nem tudják, hogy mire gondolsz. Jét, egy tuta. Ó, szegény. Csak annyit tudnak, hogy hát az én apám a nagy asszály idején született, amikor a sáskák megrágták a disznóknak a lábát, vagy mit tudom én, tehát ilyesmi. Ha nem mérik, akkor nem is érzékelik, de úgy tudják érzékelni, hogy most felkelt a nap, most nappal van, most már megy le a nap, most már, hogy elment egy nap. Ezt úgy érzékelik, csak nem tudják szerintem arányaiban úgy befogadni, hogy az most mennyit is jelent. Szerintem. Tehát érzékelik az idő múlását, csak leszarja nagyjából. Nincsenek úgy, hogy már megint elment egy nap a semmire. Nem, egyszerűen nem érdekli őket. Hát ezt én meg miért nem nyitottam ki? Létezik, hogy én lootot elhagyok? Jó, ne áltassam magam, csak az létezik. Hopp. Genuine Cactuar Needles. Bazd, nehogy találkozzam Cactuárral, az megcsesz minket. Már ha van ebbe Cactuár. Nem mondja el senki. Vagy legyen meglepetés, hogy nincs. Na jó, menjünk szerintem. Boltos kéne. Meg is van. Jól felborult a világ ettől a rohadt Primal Genesis-től. És akkor... Ne egyet, drága Clive. An excellent choice. My thanks. An excellent choice. Nagyon jó. Thank you for your custom. Na, menjünk. Folytassuk a sztorit ott, ahol kell. We must put our people first, Conrad. Revenge will only beget revenge. And all the while our children starve. Ja, most ezek kipróbálnak meg ülőre jutni, bár mondjuk ez az egyik csoport, a másik csoport meg a másik. De most nem tudják, hogy mire költség az utolsó, a falu utolsó garasát, vagy mi. Hát mind a két álláspontot meg lehet érteni, csak ez így nem működik. Na, Lubor! So, you see my predicament? What I saw was a room full of people who were angry and afraid. And with good reason by the sound of it. But if left to smolder, that anger and fear could set the entire town alight. My thoughts exactly. What to do? Both sides wish to protect their homes and livelihoods, if only they could agree on how. But as long as they are divided, we are vulnerable. And if there's one thing bandits like, it's an easy target. What would Sid the Outlaw suggest? Well, if it were my namesake, he'd let them choose for themselves and be on hand to pick up the pieces when it all went wrong. That sounds like a recipe for disaster. A recipe for disaster is precisely what it is. But perhaps that realization would be enough to make them question the ingredients.
While it's plain neither Conrad nor Natalie will countenance the other's proposal, it may still be possible to make them doubt their own before presenting them with a third option. And that would be? To pool our resources and save the city ourselves. Why fight each other When all that fear and anger can be directed at the bandits. It appears we have a plan of action. Victor, pay Conrad a visit. See if you can't convince him of his folly. I'll speak with Natalie. Na persze, hogy ő beszél a nővel. Nem hülye a csávó. Your faces are not well known in this town. That may prove useful. Don't worry, Victor and I will do most of the talking. You need only play along. Play along. What he means to say is yes. Az igen. Na most választani kell, vagy egymás után kell megcsinálni mind a kettőt? Szerintem egymás után kell megcsinálni mind a kettőt, meg különben nem úgy lenne. Na, először a csajnak segítsünk. Az a csávó, akkor a csaj itt lesz. Mummy, I'm scared. What if the bad men come back? It's all right. We're all right now. Az itt vannak sorsok. Ezek ikrek. Ikrek, bezil, ikrek. I mean, it may still be possible to buy something, and we may yet be allowed to keep it. Yes, but Here he is now. Natalie, allow me to introduce Lord Underhill of Randalar's prestigious League of Merchants. Ezt már vissza se tudnám mondani, hogy ki vagyok. Lord Underhill. At your service. Underhill. I was just telling the good lady of our conversation, my lord, and how you were lamenting the state of the capital's stores. Lubor says that not only are the granaries almost empty, but that war and the blight mean this season's harvest won't be enough to fill them for winter. Indeed, certainly that is the case. The nobles in the capital are buying up the city's stocks of barley and wine, driving the prices higher than most commoners can afford. It is only a matter of time before the peasants revolt. It is worse than I thought. If what Lord Underhill Olyan says őszinte a is játékuk true, egyébként. I fear we have little hope of supplementing our Abszolút nem stores, gyanús. meager though they regrettably are. And while I applaud your endeavors to dissuade our more bellicose citizens from seeking vengeance, I sense Conrad is not wrong in his assessment of the bandits' likely return. Which means that now, more than ever, we will need to secure what little we still have. Food, weapons, herbs, everything. If our humble town is to endure not Jaj, only ne this szórakozzunk már, hardship, mondjátok meg, hol vannak a banditák, azt kivégezzük őket. we must stand united. All right. If it will help to protect my home, I'll do it. But you needn't have gone through this charade. Egy megvan. Thank you, Clive. Your performance was nothing if not workmanlike. She saw right Szia Zoli through it. ismét. No, I didn't say it was good. Merely that it produced the desired effect. Now, my scouts should be returning shortly. Meet me back at the Briar's Kiss, and we shall see what we face. Na végre. Oké, akkor vissza, és akkor most a csávóval is kell beszélni. Igen, Natalie már elkezdte terjeszteni az igét, hogy meg kell védeni mindent, amink maradt. Picture it, Conrad. Your own city guard. Várjál már.
Here she is. The lady of the spear herself. Conrad. May I introduce you to Jane, commander of the Red Wings, the oldest mercenary guild in the Free Cities. A pleasure, my lady. The pleasure is all mine. As I told you, I summoned the commander here from Canberra to inquire about a contract. Victor says you told him no. That there aren't any men left to hire. Is that true? True as the crystals cracked. Nobles came and claimed every last one worth his salt. And not just from us Red Wings. You know of the 7 high houses. There must be 2 swords assigned each one. Granted, we have a few boys left. If it's boys you're looking for. Well, Conrad, are you saying that Dalamil's finest cannot defend this town better than a gaggle of unblooded striplings? That a band of beardless youths could better avenge the deaths of your brave men than you yourselves? Absolutely not. We'll show those bastards who they're dealing with. Akkor közös nevezőre hoztuk őket végre. I can't believe that actually worked. Conrad's not what you called the brightest candle in the crypt. And there's a reason why I had you do the talking and not Sid. Ezt jól értettem? Played, my lady. Ezt jól értettem, ezt a hasonlatot, az, hogy... Not convinced our roles in this ruse were entirely necessary. I don't know. Conrad seemed quite taken with you. Hogy Konrad nem a legfényesebb gyertya a kriptába. Azt mondta, nem a legélesebb nem a legélesebb kés a fiókban. Fú, basszeg, ez tetszik, ez jó, ezt lopom. Az nem a legfényesebb gyertya a kriptában. Zseniális. Good news, Sid. Both Conrad and Natalie have somewhat gracefully accepted their new roles. With time, they may even learn to. Time no longer appears to be the luxury it was before lunch. I take it your scouts found the bandits. Technically, it would be the bandits who found my scouts. It appears they march for Dalamil as we speak. Akkor menjünk, csapjuk szét őket. You're not serious. They don't just want food, they want the whole damn town. I have a favor to ask. I'm told the bandits march in 2 groups, one from the south and one from the desert, in a move doubtless intended to stretch our already gossamer thin defenses. Very well. Jill and I will meet those from the desert. But what of the rest? The rest, my friend, the city De shall miért fight nem... together. Mistakes I concede are high. But if this does not unite Én itt hagynám Jillt meg Torgárt, és akkor segítse őket. That's a lot of faith to put into those who had their hands around each other's throats but a moment ago. Then it will be for us to see that their hands are kept occupied. And I do mean us. I thought you might say that. We'll hold them off for as long as we can. And we will do the same. Hát, ezt technikailag meg lehetett volna oldani jobban is. Na menjünk akkor elébe a harcnak. Ó, mennyien jöttök, figyelj csak! Na, és mind lebegni fogtok? Megkérdem, ne azt. Bazd meg, megint rosszat nyomok. Jó. Ennyi. Na, now you enemies.
Ez kb. 3 hullámos harc lesz, nagyon érzésem. Jaj, vannak pajzsosok, nagyon imádom. Várjál, hol van a gazdád? Nem. Meg vagy? Ne, nem mágiázunk itten. Várj, ezt hogy kellett leszedni? A mágiával, jó van. Oké. Csórika le se esik, hallod. És semmiből megjelentek még 3-an. Az tudjátok, hogy gyertek ide? Jaj, ezt az idiótát de gyűlölöm. Na, akkor kaptok még egy ilyet. Mindjárt megvan, mindjárt megvan. Levje vagy. Jó. Ujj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 
És megint törtük. Jó, kapj egy ilyet is. Csak hogy menjen a HP lefele. És megvan. Na, elfogytak. Ó, és már vannak pontjaink, amiket újra költött, és lassan 200 000 kill van. Az jó. The townspeople. Could they have held out? I don't hear any fighting. What do you think? That we should hurry. Ennyi volt az összes banditának a fele? Akkor nem voltak ezek a hú de sokan. Ezek még mindig veszekednek? Az király. Natalie, I owe you an apology. You did well out there. The inn would have been lost had you not held the line. Without you, there would have been no line to hold. You saved us, Conrad. You saved Dalimil. We all saved Dalimil. Na, öleljétek meg egymást, csók, aztán csá. Conrad seems to have had a change of heart. I'd say they both have. I take it from your presence that our visitors from the desert won't be joining us either. Pity. The plan worked, Sid. Granted, it only took an army of bloodthirsty bandits at our gate. Calm now, Victor. Why quibble over the details? We are united, and that is all that matters. As for you, Sid, you fight considerably better than you act. I'll take that as a compliment. Na és akkor megvan ez a quest is, kis zsír. Költhetnénk megint ability pontot. Amit meg is teszünk, és akkor még van egy, azt nem tudom, hogy be tudjuk-e ma fejezni. Na, elpróbálok sietni, csak az, hogy még a szörnyeket itt megnézném, vagy azt inkább hagyjuk máskorra. Franc se tudja most. Na mindegy, várja.
Nem térképet akartam, hanem abilities, és mit akartam ezerért fejleszteni? Hát igen, ez nem volna rossz. Azt meghagyjuk. Ez meg 4000. 5. Az elég jó, és akkor ezt mestereljük. Maradt még 800. A többivel nem foglalkozunk. Igen. Ja igen, ezt is kéne, hogy tovább tudjunk maradni abba a formába, de van. Az nem fog kelleni. Ez mondjuk egy jó kámbó, csak nem tartalmaz annyi vágás, mint amennyit kéne. Aha. Hát nem tudom, ez micsoda? Ja, a behúzást, az nem érdekel minket. Jó. Na várj, a gírek, ezt akarom egy kicsit állítani, hogy ignition, ami nekem kell. Azaz. Na, ezt valahol be kéne rakni, mert ez viszont rohadt jó. De az bárhol be tudom. Learned Master. Jelzi valami ikon, hogy valamit mesterszintre emeltem, valamit meg csak megtanultam. Mert ugye van az upgrade, nem a learned, az upgrade meg a master. Ezek már, igen, ezek mesterelve vannak. Az ignition az kéne. Nem is tudom, hogy mi helyére. Talán ez... De ez viszont kurva jól szedi ajzét. Az, hogy nincs olyan skill, amit úgy levennék. Talán ez. Na. Oké. Na, szóval, most az a baj, hogy jó, szerintem hagyjuk a szörnyeket. Menjünk akkor a következő küldetés helyszínére. Ami hol is van? Ja, várj, innen akkor ki kell portálni. Igen, itt lenne egyébként egy jó pár hely, ahova lehetne menni, de most hagyjuk. Szia, Antik, gyere be! Nem tudja, melyik ajtó jöjjön be. Imádom. Szia, Antik, mi újság? Hogy mint? Letelt a munka? Építettél vagy bontottál? És ide kéne jönni. Jó. Northreach. Northreachben elvileg nincsen szörny. Most a Hideaway-be csak azért megyek, hogy megnézzek egy valamit. Gyorsan. Hála Istennek, nem kell feljönnünk a lifttel. Mit látott az ott? Igen, fel tudjuk venni, nagyon jó. I wasn't expecting you back so soon. Na és jöttek újak, jó van, akkor lesz még mellékfeladat bőven. 1500 ability pont. Az úgy jó. No risk, no reward. Dorchester, Ember, Talisman of Priming. És vannak itt még. Jó. Megnézem gyorsan a táblát, mert Isten igazából ezért jöttem. Na. Már csak 4 van. Dalmekia. Ja, várja, hülye vagyok, még ez. Na, ez az egyetlen, ami nincs meg. West of Ryanon's Ride. De a nyugati részen ott nem volt ilyen. De figyelj már, én 2 kérdőjel... Ja, persze, hülye vagyok, hát magamtól megtaláltam pár kérdőjelest, jó. Oké, jó. Ez az egy kérdőjeles maradt. És melyik... Ja, ez volt az a kérdőjeles, az Atlasz. Amit mi találtunk meg, jó. Még egy fejlesztést megnézek, mert hát ha van. Most egy pár tárgyat így behúztam, ami kell a craftoláshoz. Meg az upgrade-eléshez.
Ugye itt van az a tábla, amivel újra lehet nyomni az előző epizódokat, ilyen arcade szinten. Csak ott nem lehet használni ezt a charmot, amivel alapból lehet dodge-olni. Vagy automatikusan lehet dodge-olni. Na nézzük. Hát, ez nem éri meg. És semmi. Ez se. Ezt se. Hát nem érte meg visszajönni. Na ez már... Drake Slayer Bracelets. Na ez már úgy tetszik. Defense-re mondjuk csak 10 ad. PC izgatok, köszönöm szépen a hozzájárulásodat. Szia, mi újság? Jó baj. Hát most az a 10 pont az annyira nem mozgat. 3 HP az nagyjából semmi. Jó, hagyjuk. Menjünk. Van mellék feladat? Nincs, hála jó égnek, úgyhogy húzzunk innen a vérbe. Kezdek ilyes lenni. Igen, fogjuk a napot látni majd valamikor. Amikor ultimát kitakarítottuk az univerzumból. Nagyon jó. Várj, hogy itt megyek a térképre. Ja, itt nem tudok a térképre menni. De. Ó, meg hát így is tudnék. De jó, hát nem kell kimennem nekem a határa, hanem... Ó. Jó van, ma is tanultam valamit. Ugye a játékban már ugye a lassan 60. óránál már mondjuk úgy illik. Ja igen, most a kurtizánhoz kell mennünk. Várjunk, minden megvan? Welcome. Na, megvan minden, jó. Come back again. Fú, még az őrök is eltűntek innen. Állj meg egy pillanatra. Ó, majd még ide is kell jönni, hogy itt mi a helyzet a Lost Wingbe. A 4. nagy terület még ugye nem nyílt meg, de majd, ha átmegyünk a Valóát királyságba, akkor majd az is meg fog nyílni. Black Chaos, neked is köszönöm szépen a hozzájárulást. Szia, Ali, mi újság?